Bifli. Ohó, még van. Na kezdjük akkor. Megfogtad a lovat? Jó tetted. Na nézzük. Egyrészt van egy level. Arra nevettem. Jó, csak ide írjuk azt, hogy skót. Bifli. És akkor nézd az összeset. Isten. Elkelt a izén? Elkelt a kis... Unikum Silver? Nem, még ott van. Igen? Tettél fekete körömmel, szarai minden, ami kell. Ügyes vagy! Szopjunk bele szembe meg a kisgyerek. Jaj, te videós csinálsz! Most én videót csinálok, Olyan, igen. hogy bele videó. Mármint, hogy az anyukával együtt volt. Kisgyerek? El vagyunk Kisgyerek, nyomva, már meg nem mi emlékszem, volt hogy pontosan mi